Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Kis Erna vagyok, a Magyar Napelem Napkollektor Szövetségnek az elnöke. Egy nagyszerű lehetőséget szeretnék adni vállalkozótársainknak. Budapest régión kívüli vállalkozások részére most nyílik meg július 15-i kezdettel a kormány új GINOP pályázata, az 1.2.1.21-es pályázat, aminek a pályázati keretein belül, ha legalább 3 munkavállalója is pozitív lezárt üzleti éve van a vállalkozásnak, akkor különböző beruházásokhoz kaphat akár 70%-os támogatást is. 3 munkavállalótól kezdve már 99 millió forint, 11 munkavállalótól kezdve pedig már 299 millió, és egészen 600 millió forintig van ez a támogatási keret. A támogatás teljes egészen felhasználható a vállalkozás céljainak az érdekeiben, eszközbeszerzésre, vagy például épületfelújításra, ingatlanhoz kapcsolódó beruházásra. Ennek kapcsán lehet például napelemes rendszer is felhasználni, Magyar Napelem Lakkorlátor Szövetség tagvállalatai ebben tudnak segítséget nyújtani. Az honlapunknak az elérhetőség az mnns.hu, tehát Magyar Napelem Lakkorlátor Szövetség.hu, és akkor itt ez ajánlatkérés rovatban több mint 300 tagvállalatunk várja azt, hogy ajánlatot adhasson önnek a legjobb megoldásokra. A nagyvállalati szektorban kötelező minden évben megújítani és csökkenteni az energiafelhasználást, másrészt pedig a KKV szektor részére is egy nagyszerű versenynövelő lehetőség. Tehát, hogyha van napelemes rendszerem, ez a napelemes rendszerhez kaptam egy visszaérintő támogatást, akkor nekem az energiaköltségek akár ingyen is lehetnek. Itt nem csak a villamos energiaköltségeket, hanem a házalati használati költségektől is meg tudok szabadulni, tehát elég jó a megterülése, különösen 70%-os támogatás mellett. Akkor, hogyha gondot okoz, hogy hova is helyezzük el a napelemeket, akkor a legegyszerűbb, legkézenfekvőbb általában az épületnek, az iroda, üzem, üzletnek a tetejére, akár lapos, akár ferdetetősre is. Bizonyos helyeken, ahol benapozottsága van a homlokzatoknak, oda is nagyszerű módon el lehet helyezni a napelemeket. Erre is számos jó példa található az mnrs.hu oldalon. Érdemes ezeket megnézegetni. Van egy különösen nagy lehetőség még ebben a pályázatban, hogy 90% az előleg lehívási lehetőség. Tehát akkor, hogyha a vállalkozásomnak akarok egy 3-400 millió forintos beruházást megvalósítani, akkor eztnek a 90%-át meg tudom kapni, nyilván nyertes pályázat esetén előlegként, és utána ebből a forrásból tudom teljes egészében megfinanszírozni. Tehát nincsen szükségünk átidaló bankkölcsönre, saját forrásainknak a lekötésére, egyszerűen már csak a szándékkal. 200 milliárd forintos keret áll rendelkezésre a KKV szektor részére, ez több ezer vállalkozás számára nyújt lehetőséget. Én azt gondolom, hogy érdemes kihasználni.